I got a shoulder when you need me. Those tears are running, I see them clearly. I hope you're waiting for me, saving up those rivers to make us see. Don't drift too far away, don't drift too far away from me, yeah. My ocean's running deep, my ocean's running way too deep to let you go. And I know that sometimes our passions are wasted on the wrong ones. And I know that we'll take a heart before we wanna give one. And I know that my soul knew I loved you before I even knew you. Sometimes you gotta let it go, just hoping it comes back to you. Shaking, smoke signals to you, I'm blazing for you. Hear me singing over mountains, through the valleys, trying to make it to you. Don't drift too far away, don't drift too far away, my love. I hope you're on the way, come meet me halfway, my love. I know that sometimes our passions are wasted on the wrong one. And I know that we'll take a heart before we wanna give one. And I know that my soul knew I loved you before I even knew you. Sometimes you gotta let it go, just hoping it comes back to you. When the downtown lights start to come out at night, we go insane, we go insane. And when I arrive, I start to lose my mind. I go insane, I go insane. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was, yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. Yeah.
ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. When the downtown lights start to come out at night, we go insane, we go insane. And when I arrive, I start to lose my mind. I go insane, I go insane. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how these boys, yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Sziasztok, Reggelt Mindenkinek, és jó hétvégét is kívánok nektek! Üdvözlök mindenkit ismét itt Sajnos szeretettel, Anubis vagyok. Köszi, hogy itt vagytok, köszi, hogy bekövettetek, köszi, hogy nézzétek, találtámokat, lájkoljátok őket, és külön feliratkozók meg támogatóknak, és ahogy látjátok, ismét játszunk egy picit a Kingdom Come Deliverance, mivel a Gep.Monster jó voltából pont holnap, minden korán van, szó szerint, 20 percre ébredtem, szóval tegnap a Gep.Monster jó voltából jött hozzá egy honositás a játékhoz, és láttam, hogy jött hozzá, és úgy voltam vele, hogy
akkor mindenképp meg kéne nézni magát a honosítást is, meg akkor ismét egy kicsit ezzel a játékkal játszani, mert szerintem ez egy iszonyú jó játék. Szerintem anno, amikor megjelent, azt hiszem 2018-as a game, szerintem mindenki játszott vele, és vagy legalábbis mindenki ismeri, hallott róla, szóval igazából nem is kell bemutatni. Ugye sztori alapú ilyen történelmi game, Csehország területén játszódik, háborúk dúlnak, és a mi kis történetünk fog kibontakozódni benne. Nagyon sok DLC van a játékhoz, és az összes DLC is honosítva lett. Szóval, de nekem csak az alapjáték van meg, hisz azzal sem játszottam sokat, olyan 5 órán van benne, annyit játszottam, amennyit itt láthattok is, a régebbi videókat 2 évvel ezelőtt, mert nem volt idő, tudjátok, mindig van majd másik játék esetleg, ami azért kicsit fontosabb, legalábbis előrébb. Illetve ugye készül hozzá egy kézi honosítás is a magyarítások.hu-n, viszont lassan egy éve úgy van kiírva ott, hogy 100% a honosítás, de még tartanak az utómunkálatok. Azt hiszem március óta van ez így. Hogy az mikor fog megjelenni, az jó kérdés. Valószínű, hogy majd idén valamikor. De gépi honosítás ismétlem a Gep.Monster jó voltából már van. És úgy voltam elő, akkor nézzük meg ezt a gémet. Látjátok itt bal felső sarokban láthatjátok az FPS számot. Én bekapcsoltam. Megnézzük az beállításokat is mégis, hogy mi hogy van. Angol, iszonyú egyszerű, letöltitek különben a honosítást Gep.Monstertől oldalon, és egyszerűen átmásoljátok azt az angol fájlt a játék fájlába, és ennyi. Szóval nem egy basszus, de ez 2K, maximális beállítás, minden jó. Hangok, maxok, zene, ez kicsit lejjebb. Jó. Igen, ott van folytatás, nem folytatjuk el, egy vadi újat kezdünk el. Szerintem vágjunk is bele, én azt mondom nektek. Hú. Na nézzük, új játék. Mikor játszottam tényleg utoljára? A béke előzője. 2021. 2021. 24 van, igaz? 5. hónap. Hú, bazdmeg. Hát akkor nem 2 éve, akkor 3 éve lassan, fiúk, lányok. 3 éve játszottam először is utoljára is a gémmel. És most itt csak kicsit belenézzünk, hogy milyen a honosítás. Bár lehet, hogy jövő héten lesznek belőle játszások, egész csütörtökig, amíg nem jönnek az új játékok. De az is lehet, hogy Lego is lesz még, nem tudom, majd kiderül. Itt a régi. Hát egy 2-es. És normál, illetve hard mód van a játékban csak. Azoknak a játékosoknak ajánlott, akik már ismerik. Hát én egyáltalán nem mondhatnám, hogy ismerem, szóval nincs olyan a játékban, hogy nagyon könnyű, vagy igazából könnyű, normál, nehéz és nincs esély. Szóval ez a 2 nehézség van csak a játékban, hogy látjátok. Na vágjunk bele. Hozzánk is fűződik a játék, ugye, ha azt nézzük. Nem azért, de olyan gyorsan veszik az olyat, hogy nem tudom elolvasni csak a felét.
És mutatja az FPS, nem? 145. Ugye balul felső sorba láthatjátok. Ó, itt a nemes! Még emlékszem. Szerintem ide fogunk elmenekülni. God bless. Same to you. Today's a scorcher. Apukánk, Well, a Kovács. husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. At this hour? Blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Hát hétvége van, inni kell. Go and get the lazy bones up then. Wow. Quick clout round the ear should do it. Még mindig alszok. Henry! Get up now. There's work to be done. Jó nagy szobánk van. I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Ó, mi van Wait, what's közben? this? Pontosan. Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. Jó, illetve ahogy látjátok is, ugye angol játszunk, mert így működik a honosítás. Magyar felirat. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Ó, igen! Párbeszédek. A párbeszéd első két választási lehetőséggel kiválasztod a karaktered alapértelmezett tulajdonságait. Ha nem vagy elégedett velük, ne aggódj, minden tulajdonság korlátozások nélkül továbbfejleszthető. A kocsmában várjatok is. Ja, így? Oké. Nem egér, hanem billentyűvel. Kocsmában beszélgettünk, táncoltam. Biancával voltam. Kovács műhelyben dolgoztam. Hogy? Biztos, hogy dolgoztam. Várjatok, Vitality, ez a HP, igaz? Agility, beszéd. Nem kell nekem jó beszéd. Vitality a HP, igaz? Kovács műhely. Hát Biancával voltam. I was with Bianca. We were, talking? Talking, were you? That's what you call it, is it? Igen, anyám, itt jó. Stop it, Ma. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently. Miért érdekelne, engem akar bívás. Mátyás íjászatot tanított nekem. Biancával voltam. Mit számít ez? Kettő is... Ja, ez agility, ez megint HP. Mit számít ez? Legyen mit számít ez, legyen kis kakaónk is. So I'm learning to sword fight, and what of it? What harm does it do? At least I'll be able to defend myself. God above, Hal! You know how your father will react when he finds out. How? What's he gonna do? I'm doing nothing wrong, I just wanted to try it. On your own head be it then.
I can't stop you, and you can deal with your father on your own. Don't come looking to me for help. Menj az apádhoz. Oké, jártak itt. Menj a karívó. Na, emlékszem, most az nem volt valami jó nekem. Nem igen, mert éhes vagyok. Apa haragszik, segítsége van szüksége. Aha, párbeszéd vége. Éhes vagyok. Én mindig éhes vagyok. Can I get something to eat? I left some breakfast on the table. Help yourself. Ó, végig lehet beszélgetni. Is father angry with me for sleeping late? He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzig. He's not as young as he was. And you know how his joints pain him. He's too proud to complain, but he needs your help, Henry. I know. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day. Did Matthew and Fritz come looking for me? No, I haven't seen them this morning. They shouldn't be hard to find. They'll be hanging around a tavern somewhere as usual. Csak néha. Mit tudom én? That's unfair. Really? So where were you until the small hours last night? Hát a diszkóba! With Bianca, of course. You mean at Bianca's tavern? And who was there with you? Ó, van kocsmája. No, Ha don't már tell me, let tetszik. me guess. Matthew and Fritz. Well, at least you were with Bianca. You should hold on to that one, Hal. She's a clever girl. And invite her for supper sometime. Your father's very fond of her. Of course he is. He thinks he'll be able to wheedle the secret of beer brewing out of her. You're right there. You'd think he was planning to become a brewer in his dotage. Still, that's your father for you. At least he's interested in something, unlike you lot. You're too busy getting into mischief to do an honest day's work. If Fritz and Matthew carry on this way, they'll wind up swinging one day. You mark my words. Oké. Ez tetszik, hogy ilyen nagyok a feliratok. Szerintem ez tök jó. Segítségre van szüksége. Do you need me to do anything, Ma? Ah, you're a good lad. But I'm fine. It's your father needs helping with that sword. Oké, megyek. Hú, te jó ég. Jó, kaptunk HP-t is. Aha, jó, na, várjunk. Húha, lehet az egérzékenységet egy kicsit majd visszaveszem. Részeg vagyok, vagy miért mozgok? Fönt láthatjátok az égtájakat. Hol van a feladat, azt hiszem. Vagy az is feladat, vagy nem tudom. Én lent meg, hogy mennyire vagyunk éhesek. Azt hiszem, az azt jelenti, aha. A sárga csíka a stamina, akkor a felső a piros, azt gondolom a HP-nk. Sajt. Elvesszük. Eszik. Bármely étel elfogyasztásához vet fel. A leltárban a fülön élelmiszer válasz ki. Igen, lehet az I betű. Te szent szar. Rá kell kattintani és elvel megeszem, igaz? Eszik ki a hosszane. Oké. Hú, hát bejöttünk ebbe is. Itt a leltár, ugye, hogy mi az, ami nálam van. Ajtókulcsok. Összes, itt a játékos. Mennyire vagyunk ügyesek, HP, beszédkészség. Sebesség, egészség, állóképesség. Energia, táplálkozás, amennyire vagyunk éhesek. Vagy egy ponton, vagy az...
Gondolom, de a játék ilyet még nem mondott. Ez nem tudom még mi akar, egy küldetés napló. Itt vannak a küldetések. Váratlan látogatás. Vége szép tavaszias időnk lett, mégis későn aludtam reggel, mert késő estig vagy hajnalig ünnepeltem. Kicsit nehéz volt reggel kikelni az ágyból, persze anyánk úgy kibaszott az ágyból, de mindegy. Jó, van itt a mappunk. Vannak főküldetések, van gyors utazás is a játékba, hogy lesz, ahogy látjátok. És ugye elég nagy a mapp is. Ez majd nőni fog természetesen. És van kódexünk is, jó. Ezt is megeszem, mert emeltem még éhes vagyok. És akkor itt is látom a 60, aha. Plusz 10-et adott a sajt. Éhesek voltunk. Hú, ez az immeltő, ez mindig olyan furcsa volt. Oké, akkor megyek is, anyám. Csak még ezt el tudom tenni. Nem tudom, de el tudom tenni kenyérkét. Elnézést, anyám, bocsásson meg. Ó, ott a leves, viszem a levest, meg az almát is. Tudjátok, ne adjuk már itt. Hát ha tönkre megy vagy valami. Leültem, nem akartam leülni. Kilépés. Ez. Szóval lehet használni a tárgyakat. Oké. Ó, tényleg ül. De jó. Én nem akarok veled beszélni. Igen, minden rendben. Bocsi. Ott még van egy-két almazt, el akartam menni. Ott. Ott, igen, de csak. Később találkozunk, anyám, jó? Már föl a babgulyás. És te ebbe lenni. Dobd el a fazekat. Wow! És akkor itt, na várjatok. Nem adám túl kényelmes ágyikóknak. Akkor menjünk ki. Ja, nyisd ki elve. Oké, megvan. Itt van az éléskamránk. Mennyi almánk van? Na, nézzünk ki! És a fény! Elvakít a fény. Már olyan hihetetlen az is, hogy ugye... Akkor már nem is 5 éves a játék, már lassan 6 éves a játék. Jézus. Akkor úgy leítem, hogy hangok is jók, nem is akadunk, szóval minden jó. Csak a kezdet volt nehéz. Jó. Becsukjam, anyám? Jön sotolni, oké. Szóval ott vannak a feladatok, ugye? Jó tartja az FPS, na. Ilyen 105 minimum, ahogy látjátok. Itt 115-ig is fölmegy. Szóval itt vannak a feladatok. Felfedezted. Köszön mi volt? Nem láttam, bocsánat. Akkor itt van apánk is, aki a helyi kovács. Jó napot! Beszélgessünk. What's the matter with you, Henry? Didn't you hear me calling you? A meggyőzés. Na álljatok. Miért szükséged van a meggyőzés elje, hogy elérd céljaidat? Akkor oda is kell mindenképp pontot adni.
Amikor emberekkel beszélgetsz, gyakran megválaszthatod, hogy milyen benyomást akarsz kelteni bennük. Egyszerűen használtad a beszédet, amelyet azonban befolyásol az a híren név, amellyel abban a pillanatban rendelkezel a beszélgető partnerednél. Aha. Középkorban a társadalmi státusz volt a legfontosabb, így az öltözködés minősége és az ápoltsága, valamint a hírneve nagyon befolyásolhatta, hogy az emberek hogyan reagálnak önre. Ha veszélyesnek tűnsz, az emberek félnek majd keresztbe tenni neked, és hajlandóbbak lesznek kockázatos feladatokat is átbízni. Ezt elsősorban az erősséged, valamint fegyvered és felszerelésed elrettentő hatása befolyásolja, de más dolgokat is figyelembe vesznek, például a ruhádon lévő vérfoltokat. Akkor ne fürödjek! Néha számíthatsz a pénzre, hogy az beszéljen helyetted. Aha, szóval fizessünk le, jó. Különleges esetekben kipróbálhatsz bármilyen más képességet, például lóügyességet. Na, zsokék leszünk. Jó, van következő oldal? Ó, te szentszar. Mennyire jó a hírnevünk, meg minden oda kell majd figyelni. Ugye én vagyok a felső csúszka, és a másik az alsó. És csak úgy jeleníti meg ugye, hogyha jól ismerjük egymást. Ez volt, oké. Ja, hoztam. Apánkkal nem kéne így beszélni, nem? Sorry, Father. I was taking a stroll and lost track of time. Somehow I had a feeling I was seeing everything for the first time. How, my boy? When are you going to get some sense? Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? Alright. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl. Make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Na, ez tök jó. Küldetésnapló. Vegyél egy zsák szenet a piacon, vedd fel az adósságot Kunestől, vedd fel questek egy évetű. Jaj, apám, de kovácsolsz így reggel, megsüketülök. Ne kovácsoljál már, mert megsüketülök.
Jé! Igen, fölküldetések, szóval... Menj akard vívó, igen, az majd később, vegyél egy zsák szenet a piacon, vedd fel az adósságot Kunestől, vedd fel a kereszt páncélt a kastélyban, vegyél sört a kocsmában. Ez fontos. Jó. Szerintem itt a kastély, szóval itt pont előtte lakunk. Mi lakunk legfölül, sőt tényleg itt lakunk bent. Ennyit számít, ha valaki kovács. Jó, hol megyek? Várj, pillanat. Vedd fel, igen, D. Van ugye mappunk is. Igen, hát nagy map lesz. Jó, megyek a keresztizéért. Lehet ütni. Védekezni lehet? Külső nézet nincs, igaz? Emlékeim szerint nem volt. Ja, napot fiúk, hogy vagyunk? Bemehetek? Hello. I'll be with you. I'm with you, Henry. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and pommel. Father had them engraved in Sasau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Jók a párbeszédek, kicsit ilyen viccesek. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Oké. Ez megvan. Akkor most menjünk sorba a feladatokon. Tehát, mindjárt nézem. Ilyen volt a küldetés, igaz? Menj igen, az lesz a B, a B-t hagyjuk legvégén, vegyél egy zsákszenet. Nem tudok zsákszenet venni, amíg nem veszem fel Kunestől az adósságot, az a C. Oké. Akkor a C-hez megyünk. Kell a pénz nekünk. És itt a kis falunk. Kunes, hum vagy? Ez az ő háza? Micsoda dolog. Csak úgy bemegyek valakihez? Ha olyan helyen mész, ahol nem szabadna, az emberek először figyelmeztetnek, miért? Hoppá! El is csukhatnak! Csikét elvihetem? Ő Kunes? Kunes! Beszéljünk már! I'll be with you, Kunesh. What do you want? Apám küldött. My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. Anyádat! Nem álljatok, ez még korán van, de ezek szerint ez lesz. Számíthatsz apa látogatására. Az adósságot ki kell fizetni. Fizeste... álljatok! Ugye bal oldalt láthatjátok az én statjaimat. A beszédkészségem 1-es, a szívecske már elfelejtettem mi, és 3-as vagyok harcból. Kunest nem igen ismerjük, szóval nem
kérdőjel mindenhol, ahogy látjátok. Nem tudom. Számíthatsz apa látogatására? Most azt mondjam neki, hogy nem adod ide, akkor jön apám? Vagy azt mondom neki, hogy... Azt mondta apánk, hogy szóljunk neki, nem? Ma gond és baj van. De azt is mondta, hogy megoldom. Adósságokat ki kell fizetni. Nem hiszem, hogy meggyőzném simán beszélgetéssel, mivel nem mondható, hogy jók a statjaim. That's the way you want it. I'll tell Father you won't pay and you can tell him what you told me. And don't come back. Oh! Szóval többféleképpen is meg tudjuk a küldetéseket csinálni. Jó, és akkor most menjek vissza apá... Na várjátok, hol volt? Komoly? Tudod még beszélni? Itt a fejsze, vazzeg. Nem ezt akartam. Bocsi. Shit, what's this? Mik azok a ilyen? Come on then. Gyere, bazd meg! Mi a... Hú, badd meg! Mi a... Van láb? Mi a... Ki... A kurva anyám, mi ez a harc? Akkor... Szállj le rólam, köcsög! Sérülések. Anyádat! Nem állok jól, nem? Rája! Bazd meg anyádat! Hogy üssem ki? Bohajeho. Mi mondott? Bohája jó? Anyád úr... De hogy jugok? Halló, bazd meg! Menj anyához, ő majd rendbe hoz! Nem kell anya! Elintézem a köcsögöt! Hú, lehet, hogy nem. Igen, megütöttem! Hihetetlen! Szerintetek cikén a tutojában meghalni? Oh, bunyóztam! Kaptam izzét HP-t! Nincs szaminám. Pillanat. Come and get it. Van meg. Engedje, te szemétláda! Now. God damn! A te istenedet! Szerinted meg lehet utoljába halni? I'll slay you, you scum. Tényleg? Meg lehet?
Nem, szerintem nem győztem, de olyan furcsa a harcmód, ezt tegyük hozzá. Igen. Ja, akkor elmehetek, haza kell menni, ahogy anyám rendbe tegyen. Már megyek. Hogy eldodjolt a köcsög? Megöllek. És minek kell följebb? Anya, figyelj, szarul vagyok. Ma? Ma! I'm hurt. Won't stop bleeding. Oh, now, stop squealing like a baby and show me that. There you are, good as new. You ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Ez jó volt. Fullra tölt anyánk? Fullra. Oké. De mivel rúgok? Lopakodás, nem akarok lopakodni. Hát azt én csak ütni tudtam, de ő lábmunkát is használt, bazd meg. Hát, hogy kell a szájába bele tenni a csizmámat? A vascsukát. Ó! X-et tudunk fütyülni. És akkor most mi van? Várjatok egy picit. Próbáld meg más módon visszaszedni a fejszét, a kalapácsot és a szögeket. Más módon. Jó, akkor bunya az nem igen jött össze. Gondolom vissza kell vegyük. Hú, anya, apja faszát. De hát itt a köcsög. Hát vágja a fával, vagy a fával. Vágja a fejszével a fát. Nem tudom. Is that some new kind of game? What are you up to? Thief! Milyen tolvaj? Help! Arrest that! You there! Stop! Surrender! You've committed a violation. You're under arrest. Yeah! Well, lad. You'll get what... Bazd meg! Ez nem az én napom, igaz? Adjál már békén, én csak visszavettem. Ez nekem nem most, ez most nem ilyen megy, bocs. Valószínű úgy kell, hogy ne vegyen észre. Na, már le is csuktak, az jó. Maybe next time you'll think twice about breaking the law. Most nem azért, de az nem törvényszegés, ha nem fizet ki? Hey! I'm over here! What the hell's going on? Let me out! For the love of God, let me out! Let me out! Jó kezdődik. Jó, na álljatok. Akkor itt vagyunk a questeknél. Akkor hagyjuk el a... Tudjátok kit? A legelején vagyunk, nem baj.
Szóval gyorsan fölszedjük, és akkor a Kunes hagyjuk. Jelenleg. I'll be with you. I'm with you, Henry. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and pommel. Father had them engraved in Sasau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Ah, shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Jó, kb. 10 perccel. Szia Csaba. Hát szerezzem vissza a fejszét. Hát visszaszereztem, nem. Azt miért teheti meg, hogy ő nem fizet ki? Megkapta a fejszét, szögeket, meg mit tudom, még vodka apács is. Nem tudok menteni. Ez még ugye tutorial. Akkor Kunes kicsit később behagyjuk, mondjuk úgy. Akkor elmegyünk, mit tudom én ki ez. Vegyél sört a kocsmából, vegyél zsáksz. Nem tudok ugye szenet venni, amíg nincs pénzem. Vegyél sört a kocsmában. Menjünk el be. Nagyon összenes. Indeed I am, or I'll have nothing to smelt the ore with. De eddig azt mondom nektek, hogy a honosítás ez tök jó, én eddig nem láttam benne hibát, pedig ez gépi, ugye? És jó nagyban vannak a szövegek, ezt is tegyük hozzá. Spades, forks and axes, all you need to tame Mother Nature. Ó, taverna, nekem taverna kell, hol van? Hol a kocsma? Jáport, falusi. Ez a kocsma. Implements, instruments and tools. Everything for work and home. A kocsma. Menjünk szívem hölgyéhez. Itt a kocsma. You can't be serious, Deutsch. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts, traitors. Now even the Pope. God be with you, Henry. I'm with you, Matthew. What's going on here? Politika. Deutsch is spouting shit. What? Német Listen szarságok. and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. Empire! Bocs. Éljen a birodalom! And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome? Mindenki ugyanaz, lényegtelen ki. No, it's true though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzig is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deal will soon have nothing left to rule. Jobst had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Zsigmond, ő magyar király. But Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. Hát ez jó lenne. Ne politizáljunk. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea.
A német egy deserves to be idióta. taught a lesson, doesn't he, Fritz? Too right, Matthew. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some turds will do. Ezt ugye nem szó szerint érti. But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. Come on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal, are you with us? Gondolom beszélgetés lesz. Most nem azért elmennétek szalt fogni és valaki házán oda baszni? Nem, köszönöm! Not that I don't want to teach the Deutsch a lesson, but I really don't have time. Well, that's disappointing. Still, we can manage without you. Let's go, lads. Honestly, Hal, how could you possibly chance like this? Hát bocs fiúk, de... Bonifác... Megtanultam... Mit tanultam meg? Milyen Bonifác pápa? Na mindegy, hagyjuk. Sör kéne nekem. Hol a kedvesem? Elkiabáljál ma. Megtanulta a 4. Albert Habsburg. Aha. Kedvesem, itt vagy? Nem ez a kocsma? Ja, ő a kedvesem? A Bianca! Szia! God save my lovely. You're looking well today. You too, handsome. What brings you here? Na jó, ezt most nem tudom eldönteni, hogy mit kéne válaszoljak, de igen, de... Your beauty, of course. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, egy jó korsós sörre. might your worship desire? Vásárlás. Bocsi. Korsót a papának. Adj egy korsót a papának. A német hülyeség. Aha. Papának kéne sör. I need ale, but father told me to go and see Kunesh first. Ja. I see. So shouldn't you be doing that then? But I needed to gather strength by looking at your beautiful face. Henry, you buffoon! Akkor mindenképp Kunessel kéne valamit csinálni. The Deutsch is mouthing off again. Oh, don't talk to me about him. He's a good customer, but when it comes to politics, he's unbearable. The number of times I had to throw him and the others out so they wouldn't start brawling. Well, I'd say he's in exceptional form today. Ok. Mindenképp Kunes kell, ugye, mert nincs pénzünk. Akkor valahogyan vissza kell csolni a dolgokat, amikor nem lát. Nekönben hívja. És nem tudok ugye menteni, mert ez tutorial bazzeg. Viszont még nem is beszéltem Kunessel, tegyük hozzá. Kunes, beszéljük még egyszer. What do you want? My father sent me to get the coin you owe him for the axe hammer. De ez egy köcsög. I've got nothing. Clear off. És még nem is tudom megvenni. Fizess vagy különben. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. Look, I know things aren't easy. Your wife ran off, booze is dear these days, and you're as much use as a square wheel. It's no wonder you're short of coin. But a debt's a debt, and I can't leave here without something. You son of a whore.
How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you that. Megint bunyó lesz! Oh well. Várjatok! F-fel lehet rúgni! Az ellenfél elrúgása. Ellenfél rögzítése... Felhogy ez nem tudom mi. Jó! Kurva kell beakkolni, basszul. Én az egeret nyomtam. F-fel... Aha. És közvetlen kéz az első. Aha. Szóval Q a védekezés, F-fel lehet szájba baszni. Jó? Hát de ilyen, hogy lehet ilyen lassan? Damn. Bloody hell. A kurva anyádat már. Mi volt a tab? Anyádat. Ez most komoly? You had it coming, you pup. And your old man can fuck off too. Most komolyan? Ilyen a piros a HP. Akkor megint elmegyek anyámhoz. Ha visszaszedem a cuccaimat, és ugye észrevesz, mert vissza kell úgyis szednem, az lopás. Elméletileg, és hívja a biztonságiakat, és game over. Tudjátok, végigvittem a játékot. Ahogy mondtad te is, Csaba. De én nem tudok elmenni például az örökhöz, hogy nem fizet ki. A köcsög. Ez nem fair. Ma? Ma! I'm hurt. Won't stop bleeding. Oh, now, stop squealing like a baby and show me that. There you are, good as new. You ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Bár szerintem sok tutajában még így nem véreztem el, mint itt. Jó, beszéljünk apánkkal. Hát, ha mond valami jót. Apa? About time. Have you got Nagyon everything I nem. wanted? Nekem... Összevesztem Kunecsel. When I asked Kunish to pay, he fought me instead. That bastard. You don't look too bad, though. Did you get the better of him? I'm fine, but he didn't give me the money. Ah, it doesn't matter. I'll sort him out this evening. I've no time for him now. Kirabolom Kunest! But without Kunish's money, I can't buy those other things you wanted. Here's coin for the charcoal and the ale. I'll get it back from that mongrel this evening. Oh, kösz papa! Hú, de kurva hangosan kovácsolsz, már elnézést. Jó, hát mondta a játék, hogy többféle képpen is meg lehet csinálni a küldetést. Akkor kap be, bazd meg, már elnézést. Majd visszajövök, ha ki lesz egy gyúlva. Akkor kell nekünk szén. Mennyi szén kell? Vegyél sört. Vegyél egy zsák szenet a piacon. Csak nem tudom, hogy miért 10 van odaírva, de mindegy. Te vagy az? Szénégető. Good day. Neked is. Faszén. Ez kell nekem 10. Ja, itt a kosár. Lehet alkudozni. Igen, azt csináltam. Szóval...
Ő fog. Jó, akkor ez megvan. Vegyél sört a kocsmában. De kicsit igazságtalannak érzem a játékot, nem? Viszont, hogy ennek se fogunk többet dolgozni, az is hódzéje. Szia, drágám, Biancám. Henry, I'm so glad to see you. Ma is olyan gyönyörű vagy. I need ale for father. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. Good luck. Here you are. Thanks. És elővette a It's a me zsebéből. today. You can pay me back this evening. Out of the question. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Vanya? I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Is that so? Now what would that be? Your favorite, Savior Schnapps. Really? You're an angel. I hope you'll thank me properly later. You bet I will. Bocs! Csak olvastam a párbeszédet, este valamit kapni fogsz tőlem, Bianca. Isten! Szóval az ágyunkba lehet menteni, de nincs is ágyam. Csak egy padom. De van gyors mentés pálinka. Az jó. Mi volt a... Hú, mennyi minden van már. Ó, van az a pálinka? 5-öt kaptam. Oké. Hogyne? Jó, és akkor még el kell mennem... Itt van Szabó. És akkor még van egy küldetésünk. Menj a kardvívóhoz. Csak azt nem érztem meg, hogy melyik az. Szia, Will! A B volt az? Vagy hol volt az? Várjátok. B, ja. Ja, ott, oké. God be with you, Henry. Nem, hát... így mentek, tudod. Most... Hail to the hero! Jaj! Have you recovered from yesterday's great wound? It was nothing. Except Mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? I don't want to rot in this hole forever. I feel like I don't belong here. I want to live and see the world. The world's a dangerous place and I need to know how to protect myself. Spoken like a man. And as it happens, today's your last chance. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? Menjünk. Yes. Emlékszem, hogy... Right. I wait on the ground by the sheepfold as usual.
Nem könnyű maga a bunyó se, a kardvívás se, eléggé komplikált összetett a játékban, nem igen ment. Te ismered különben ezt a játékot, Will? Gyorsabban nem megy? Jó, itt megvállak. Úgyis ide jössz. Harci aréna. Aha. Már úton van. 3 éve én is játszottam el, de eddig 5 órán van a játékba, és mondom, a Gep.Monster jó voltából tegnap jött hozzá honositás, így úgy voltam el, hogy hát kezdjük újra, de hát szerintem az egész szép, hogyha már valaki a tutorialba belehal. Itt vagyok. So, can we get started? Aha. We can. De egész jó honosítás is. Today's the last time we'll be seeing each other. You can show me everything I've taught you so far. Meg tényleg elég nagyba is van, ahogy látjátok. Very well. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. Hát ez a VASD. Várjátok. Ja, AD. Jézusom. Ellenféltől bármikor eloldó... Mi volt? Eloldózhatsz, vagy mi? Támadásba bele kell fektetned a súlyodat. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Mi van? Válasz ki a csapás... Az a válasz... Te szent szar! Na igen. Oda csapok, abban az irányból az a kis piroska szar van. Ez nagyon nem volt soha egyszerű. Szúrás. Oh, very good. Hányszor lő? Még egyszer. Jó, meg. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow... Nem azért, de olyan gyorsan össze tudod, nem tudom elolvasni. Ja, az ütéseket kombinációkkal tudod, igen, kezdj egy új ütést, amint az előző véget ér, megváltoztathatod a támadási zónát. Nem, próbáld megnyomni. Ilyen pillanatban, amikor az előző ütés véget, ütésföldet... Aha. Azonnali... Aha. Nice, köszi. Oké. Alright, that's enough. I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. No one becomes a master swordsman overnight. You have to work and work. And the main thing is to use what you've learned in real combat. There's nothing better than experience, believe me. Értettem. És ez csak az alap. Hú, hát igen, hát ez sose volt egyszerű. Hova ütsz, védsz... Jó, akkor vissza a pához. Na, nézzük. Megjöttem, elméletileg megvan minden. About time. Have you got everything I wanted? Igen. I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that lad.
Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Ezek a videók iszonyú jók a játékban. Finest sword I've ever made. Have you got the charcoal? Aha. Good. Then fire up the forge. We'll put it all together. By the way, I heard some gossip about what happened to Deutsch. I expect you know something about it. Maybe. Maybe? Someone threw dung at Deutsch's freshly lime-washed house, maybe? And maybe those cronies of yours had something to do with it? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. Zsigmond ugye magyar király. Got what he deserved, did he? Look, I don't know if you're mixed up in this or if it's just those friends of yours. It's all the same to me. Én nem. But I have a trade to run. The German pays well. And having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. Do you understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Értettem. Do you understand? Igen. I understand. Good. Nem nézett a szemébe. We'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of the king? Does that boy ever listen to a word I say? So Deutsch spouts rubbish, so what? You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth, and not your fists. Vagy szokták azt is mondani, ki hülye, az hülye és hagyd a faszba. Úgyse lehet meggyőzni. The furnace is ready. Right, we'll do the grip. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Do it. Good. Once more. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. A kis bicska. Father, why did you leave Prague? Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague, and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? Na, mi van Zsigmonddal? You think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Akkor a magyar király nem may olyan jó. not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here. Jó, hát van We'll put it all together. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal?
They're in the trunk in the living room. Már viszem is. Menj vissza apához. De már menj vissza, mert szögek Terezának. Aha, ja, megyek Tereza. Hol vannak azok a szögek? Szögek Terezának. Hát nekem az egy zsáknak tűnik. Hát viszem a bandást. Ó, van pálinka, mentőpálinka. Vedd el az egészet. Viszem. És akkor viszünk mindent már. Hozd a szögeket Terezának. Már viszem is. Itt van. Megjöttem. Itt van. Tessék. Here are those nails you wanted. Thanks. So, how's Bianca? She's fine. Why do you ask? Just wondering, will you be going to the dance this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Oh, de nézzetek! Fine lass, eh? Igen, de ott van Bianca is. Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Túl sok a jó csaj, nem? Igen, na nézzük. Pedig ez egy kis falu. Wow! We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Ő lesz Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a commoner? Let him try it. Nem fogom eltörni, apám. Higgyétek el. Jó, ám még kezdő vagyok. Still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. Ez igaz. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, sir, Isvan? Isvan? If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. He certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. It's been an honor, Sir Isvan. István! Have a safe journey to Sassan. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. Akkor lehet, hogy ő is magyar, nem? A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. De már vagyok 20 éves. Will you teach me how to use it like Sir Radzik said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders.
I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. Jön a konfliktus. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Megjött Zsigmond. Listen to me, Hal. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. And what about you? Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You'll do what I say right now. Give the sword to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. Ez fájhatott. A magyarok miraitól ments meg minket, uram, ugye? Quickly! We have to close the gates! Move! Come on, we're closing! Move in, people! Come on! We're running Come out of on! time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates! Get running, people! Come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Ah. Get through the gates! Hajj neki, fater! Fölbed meg, ez fájhat, ha valakit így. Hasba vágnak. Most senki ne nézzen ide. Aki nem bírja. Hát már semmit nem tettek. Come on, Hal! You can still make it! Run! Find a horse! Ride to Talmberg! Tell them what's coming! Warn them! Run by the moats! There's a path down there! Jump down from the wall and flee! És nem azért, de egy asszony 10 leszúrnak. Bazd. De iszonyú jó még mindig tényleg ez a játék különben. Imádjon meg még jobb szerintem. Megkaptad. Kardját. Futás. Már futok is.
Lovagolj izéba, megszerz egy lovat. Jó. Most jön a kedvenc ma játékokban a lopakodás. Aki nagyon kiabál. Akkor nálam akar, de előtt tudom menni? Vagy bujkálni kell? Á, látok lovakat. Szerintetek mit csinálnak ott az asszonnyal? Jaj, anyára! Jaj! Jaj! Hát bazd meg! Hát... Izé! Ez mi a fasz csinált itt? Bazd meg! Mit csinál ez itt mögöttem? Nem így gondoltam. Túl sokáig néz előttem, basszus! Nem mondod, szerintetek hol volt utaljelmentés? Nem volt a videó után. Volt, jó? Jön valaki mögöttem, vagy mi az Isten nyila van? Úgy volt, hogy van kardom, vagy... Ki vett észre, vagy hol vett észre, vagy mi a tökön volt ez? Valaki fut utánam? Még nincs senki. Jaj, aha! Futnak utánam, basszus. Elnézést! Jó, mindegy, ezután lovakat. Hú, bazd meg! Jézusom! De furcsa. Egész csak körben nézni tudok. Magyar, bazd meg! Nyílt ki! Nálunk van egy lovunk! Hát most jön a kedvencem, cselezd ki őket, hogy lenelőjenek. Mert kell menjek hozzá. Jaj! Sziasztok, fiúk! Anyádat lőd! Anyádat öld meg! Bocsánat. Menj a fasz! De lehet, hogy végem lesz. Meg kell mennem. Mi a fostalicska? Menjél már, te ló! Nem megy a ló! Ne, nincs te, hagyjál békén. Nekem messze kell lovagolni. A ganéja, tudod ki. Égette, genyó. Anyád a genyó. Fogalmam sincs, mert... Majd én eltaposnak mindegy tetve. Majd nem azért, de mindjárt megdöglök. Merre megyek? Hogy merre kell mennem? Ez a löz nem megy gyorsabban? Csak úgy kérdem, mert szó szerint mindjárt megdöglök, bazd meg. Kibelez, mint egy faszt. Aha. Kitekerem a nyakad, te nyomoron! Kitekerem a nyakadat, te nyomoron! Warn the others.
Szerintetek odaérek? Mert szerintem nem. Még egy találatot kapok, aztán nekem jót szaka. Hát menj a postalicskába. Te is kapsz 2. Ennyi HP-m van? Igen, nem ment gyorsabban a ló, nem tehetek róla. Csapó 2. Legalább hallhatunk szép magyar szövegeket. Postalicska, meg nem tudom én mi. Hát csapó 2. A francba neked. De miért körülött a lábon lőni? Bár jobb, mint ha csak belőttek volna. Ja, de csapó 2, próbáljunk elmenekülni. De most fut a ló, szerintem ez nem futott. Gyerekek, az ennyitatóság az furcsa. Left. Talmor gets to the left along the stream. Jézusom! Menjél már, te ló! Fasz vagy te! Nem fut a ló! Aj, anyádat! Szerintem csak cammogok. Ó, bazd meg. Égette, genyó! Anyád a genyó! Hát szerintetek csoda, meghalok? Hát nem megy az Istenre a ló. De nem megy a kurva ló. Én szét fognak baszni. De nem az vér, meg senki már. Nem fut, hiába nyomol az, hogy fusson, nem fut. Hát itt így gyalogolok, basszus. Hát itt vannak a valagan, basszus, csoda, meg dögök. Hát megint szétülnek. Kapok még egy találatot, aztán jót szokott. Eltaposlak, mint egy tetvet! Hát taposd el a tetvet. Hát nem fut a kurva ló, már elnézést. Hiába nyomom, hogy fusson. Csapó 3. De én mondom, hallottunk szép magyar szövegeket. Az is jó. Ám már az én lovam! Aj. Gyalog gyorsabb lennék, mint ez a lóba. Na, most fut! De így kezdődött előbb is. Utána megállt. Aztán nem indult újra. Tartsatok ki! Left. Talmor gets to the left along the stream. Mit ölsz meg, te büdös? Cselezek, cselezek! Le ne nyilazzanak a magyarok nyilaitól. Ez az. Fuss, paci, fuss! Fuss, meg se állj! A faszal tudod ki. Te vagy egy nagy fasz. Fuss, paci, fuss! Jó. Hát tudod, kit ölsz meg? Figyelmeztetés a lovak. Nyugi! Jaj, nem mondod, már meg át a ló. Nem! Menj, paci! De nem fut a köcsög, már elnézést. Kivel ez legtett fasz? Hát ez rövid lesz. Hát lehet, hogy már megint nem...
Á, faszomat! Most véged! Hát, valószínű. Véged, te genyó! Anyád a genyó! Á, megint nem fut a kurva már elnézést. Hiába nyomom azt, hogy fussa, nem fut. Messze vagyunk még. A pokolban végzed! Szerintetek csoda azt Hát, bazd meg, megdögött megint. Nem fut a kurva. Kiválasd like that boss. Ó, bazd meg. Hát te vagy a vak, de jobb, ha nem találsz le. Hú, oda érzetek elővet a bicskáját. Húzzunk a picsába! Fáj a kezem, bazd meg. De hát én végig az úton voltam, Will. Eljöttem. Csak összejött. Volt már annó is fostalicska. 1400-ba. Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. Az, jöhet a pia. Pálinka? Ó, de nézzetekre húzzuk. Tell me, boy, who are you and where are you from? What in hell's name happened? I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the ground? A huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tatars? Hát fostalicska! Hát vajon melyik nyelv? Ki belezzek te, geci? Well, we'll deal with that later. Bocs. Let's have a look at that leg of yours. Sose hallotta ezt a nyelvet. Grit your teeth, boy. I'm gonna pull that arrow out. Az fájhat. Hú, bezd meg. Easy. All done. Ja, You're lucky, lad. The arrow missed the bone. Nagyon jó. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? Csak csak pár centél ment bele a lábamba. There you go. Good as new. Thank you. Fú, If you idlers nothing better to do, get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? Itt nem is történt volna semmi, mehetünk. Milyen kutya? Én is iszok egyet, ha már hiszik a bácsi. Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? So, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground, but a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Gutenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir.
If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now. No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Yes, sir. And get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. As you command, sir. Hát igen, ezt mondta, nyomtam basszus, de nem megy a ló. Kifogyott a nafta. A nitro. Igen, ez megvan. Új. Miért szót? És ennyi? Az ön ágya. Hol az én ágyam? Van ágyam. Eddig egy padon aludtam. Futás! Beszélj, mindjárt beszéljek a nem tudom én kivel. Hello, te ki vagy? Hol az ágyam? Ja, ennyire fáradt vagyok, vagy most mi van? Aha, itt az ágyam. Te mit futkozol? I hear you came from Skellis today. It must have been terrible there. How did it happen? Ha mit futkozik ez itt utána? Bocsánat, de kivel kell beszéljek vele? Ha? You've done well, lad. I'm sorry for your loss. You must be all done in. Why don't you go to the kitchen and have a good meal? Sorrow is easier to bear on a full stomach. I heard about your father. God. They say he was a swordsmith who moved to the countryside to make horses. Food. I can't understand why he'd waste his talent, but I'm sure he had his reasons. He had a fine reputation. It's a great loss. Hello, Stock. Különben azért van helyen, ezt tegyük hozzá. Mensz a konyhába vagyok. És most mi van? Ah, milady. You're fortunate our good lady Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. Milady, I'm honored. So this is our brave young man. Welcome, lad. Bojana here will take care of you. No doubt you're tired and hungry. Indeed. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young master? Jó kis csirkepaplikás. Here you are then. Eat your fill. And a little wine to wash it down. Thank you, my lady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the outer bailey. No, that won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, milady. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, yes. Thank you, my lady. May God reward you for your kindness. Eat up now. You're in capable hands, so I'll leave you to it. Good night. Good night. Good night, man. Még egész jól nézett, még mindig ki, nem? Csupa bél vagyok, meg semmi, de minden oké. You can sleep in the bedchamber of the courtyard lodge. And don't forget to take off those filthy boots before getting into bed. Oké, köszöntem. Már ettem? Még nem.
Kis lencse, köszi. Sűt kacsacombod, oda nézzetek. Adjál már kacsacombot. Viszem mindet. Köszi. Viszek zsömlét. Elviszem mind. Elviszem a sajtot is. Itt semmit nem hagyok itt. Ingyen van. Különben mellette majd látjátok, tele vagyok. Almám az van. Pia nincs. Jézusom, mindjárt összeesek. Nem látok. Oké. Hát nagyon nehéz volt. Csúnya szavakat vágtak hozzám. Kiengedsz? Fine sunny day until Sigismund came with his army. I saw him sitting there with his red beard and proud posture as he gave the signal to attack. Oh, no. Ez kicsit úgy hangzik ez a szöveg, mintha Csajszitól akarnék valamit, nem? Szörnyű nap volt, de elmenekültem. We all ran towards the castle for shelter, but they were too fast for us. They slaughtered everyone they caught and torched their houses. I barely escaped and they murdered my parents. God bless you, boy. I'm terribly sorry for your loss. Ó, de legalább eljött az útból. Köszi. De te itt be ne zárjál. Jó, akkor menjünk aludni. Mindjárt összeesek. Fáradtság. A fáradt vagy fokozatosan csökken az állóképességet és így szólásod is. Az alvás a megoldás. Jó, aludjunk egyet. Hogy túl éhes vagyok? Akkor az nem azt jelenti, hogy tele vagyok? Már elnézést. Akkor eszek egy kis kenyérkét. Karizma, beszéd. Lencse főzelék. Plusz 80 HP. Még egy kis sajtot is eszek. Aha. Jó, most vagyok úgy félig gyomorral teli, mondjuk úgy. Akkor még kell legyünk egyet-kettőt, lencsepője, az biztos finom, meg azt, akkor még eszek egy kis sajtot. Úgy. Ah jó, tele vagyok. Akkor aludhatok. Kényelem, 1 órát akarok aludni, azt tudom mennyi az idő. Minél többet alszunk, annál kipihentebbek vagyunk, ugye. Ott van az energiám, viszont... Aha. 12 órát kell aludni az, hogy 93%-a visszatöltődjön az energiám, az szép. Viszont ugye csökken az éjség, vagy nő az éjség pontosabban. Igen, aludjunk hajnalig. Understood. Yes, sir. Yes? Oh, ki van itt? Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? My lady, no, not at all. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. Hát már le akar itatni, ha látjátok. It's just what you need to help you sleep. My lady, thank you. You really shouldn't. You could have sent a servant. I was going to, but
tell you the truth, I couldn't sleep either. Ja. I thought of you while saying my prayers. Meg akar vigasztalni. I came to offer you solace, to let you know you're not alone. Thank you. Thank you kindly. You're welcome. Now, Henry, I know this is all very new and strange for you. But I want you to feel at home here. You're not to worry about anything except getting better. God knows you've been through a terrible ordeal. I know what it is to be left alone in the world. Although your loss is much greater. But with God's help, the pain will ease in time. And it can help to talk about it. If you feel like it. Beszélgetés jön? Fiúkányok, 1-2 perc pihi, hozok még egy kávét. És akkor innen folytatjuk. Mindjárt jövök.
már itt is lenni. Hát én elmesélek mindent. You might be right, my lady. I'll tell you what happened. It was terrible and unexpected. The day started just like any other. Father sent me into town on some errands. Jaj! I went to the tavern to buy ale for Father. I know it's a job for a groom, but I didn't mind, because my girl Bianca worked there. I courted her a while and we agreed to meet in the evening, but our meeting was never to happen. Oh, dear boy. When I'd done all the errands, I headed back home. I promised Father I'd help him with his work, and I was looking forward to it. He was forging a sword for Sir Radzig. The sword was taking shape when Sir Radzig himself came to have a look at it. He praised Father's work and said that with his smithing skills, he could easily make a living in Prague or Vienna. You don't say. But Sigismund's horde was already on the horizon, ready to attack the town. A horde of soldiers was amassed. Pennants flapped in the wind, the armour glinted in the sunlight, and the horses whinnied impatiently. They were waiting for Sigismund to give the command to attack. How awful. And then death descended on Skalitz. És tudom olvasni. The gate to the castle was open. The bells and horns sounded the alarm, and the villagers ran to the castle to take cover. They were carrying the few possessions they could grab in haste, and I saw the terror in their eyes. I can't even imagine how awful it must have been. I ran to the castle like our neighbours to take cover, but I didn't make it. I had to find another way to save myself. The men on the battlements called down to me to flee to Talmberg and warn you. I was lucky I knew a concealed path around the castle. Hú, te jó ég. Szükségem volt egy ló... I no longer heard any sounds of battle coming from the castle, so Sigismund's army must have regrouped and started preparing for siege. No doubt you're right. Then I heard a scream. It was Teresa, the mill wench. She'd been caught by a gang of Cuman savages who... Akkor jól láttuk. Akkor tudjátok, amikor ott a ló előtt osontam, akkor volt ott egy csajci, aki lehetett látni, akkor tényleg azt csinálták. Hát jó, de hát kell egy kávé is, na. És akkor látjátok, hogy van, hogy időre kell válaszolni, viszont el sem tudom olvasni olyan gyorsan, megy. Annyi van, és kevés idő van, sejtem. Nem segítettem neki. I wanted to help her. God knows I wanted to. Even though I had the sword we made for Sir Radzig, they had me outnumbered and they were well armed too. I only just managed to grab one of their horses and ride off. I couldn't help her any more than I could have helped my parents. It wasn't your fault. I'll never forget the horror. It will haunt me for the rest of my life. That's terrible. How could something like that happen? God alone knows why he lets such things happen. You poor boy. I understand your grief, but God is not to blame for the ills of this world. That is the work of Satan and those who do his bidding. Those who are corrupted by greed, envy, and pride. You must not lose faith, whatever life brings. Fate has not been merciful to me, and my husband either. Although in comparison to the horrors you went through. Van I fia was vagy young bor? when I married my husband. It was my father's wish. Divish was a lot older than I, but a woman must bear her lot. Shortly after our marriage, before I even got a look at Talmberg, the castle was stormed and my husband was imprisoned. Really? My husband had some quarrel with Sir Havel Medek of Valdek, who decided to resolve it by force. He stormed the castle,
burned down the village of Probislavitz and killed many of our men, even the old chamberlain. He imprisoned my husband in the castle and put his own garrison there. That's awful. I was barely 18 years old, and all of a sudden, I was left alone with Sir Robert. We didn't know what to do. We went to Prague to appeal to the king, and sought help from Divish's friends, but all to no avail. We tried for years, but it seemed I was destined to be left alone, and my husband to rot in jail in his own castle. Years, you say? 7 years. That's how long it took before Havel was condemned as an enemy of the crown. And even then, he refused to surrender the castle and release my husband. In the end, I raised the money to pay a ransom, and only then, by the grace of Lord Jesus, did I finally lay eyes on my husband once more. Na, vér, nyugi. 7 years. And was Havel punished for it? Never. And after 7 years, my husband returned to me an infirm old man. Sir Divish seems like a good, strong man. Certainly, only he has many concerns. He had to rebuild Talmberg. After he was released, the king appointed him Burgrave of Prague Castle, and he was very busy. He had no time for me at all. But at least we were in the city, and there was something going on. And now, we're here. My lady, you're still young and beautiful. Your best years are still ahead of you. Would that that were true, lad. Would it were true. But what am I doing bothering you with this? You have troubles enough of your own. Nem aludtam elméletileg. And let you sleep. Hát elviszi a csirkepaprikást. Hát nem azért hozta, hogy I megegyem. enjoyed our little talk, Henry. Good night, and God bless. Good night, my lady. Na, várjátok, kicsit nem álltam a dolgokba. Akkor most van férje, vagy nincs férje? Kiszabadult a kis... Vagy ki a férje? A parancs? De nem. Vagy a nemes, aki itt van, vagy... Na mindegy. Remélhetőleg valaki van. Aha. Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz. Alvás után van mentés. A nők a középkorban. Vedd el a fákját az asztalról. Van asztal? A fákja. Még jobb, ha éjjeli sorjon vannak bájitalok, mint a Witcherben. Éjjeli látás. Na várjatok. Van kardom. Az kard, nem? Aha, de én nem ezt akartam. Ja, itt vannak, aha. Másik kéz, főkéz. Jé. Aha. Na, ő majd én elhiszem.
Jó, most van fákjám. Meghaladom is, azt tegyük el. És akkor az megemelt egy ég a kezembe, igaz? Kivont fegyver félelmet kelt a falusiak körében, városokban akár őrséget is hívhatna. Jó, eltettem a fegyvermet, igaz? Ott van. Apám utolsó munkája. Esik az esőletek. Hol megyek? Bocsánat. Menj fel a kapulépcsőn. Kezd. Ott vagy hol? Ah, oké, megvan. Businessmen wouldn't catch up with us in the forest? Here, at least, we have a chance to defend ourselves. The well is deep, and we've got decent stocks of food. Sigismund hired himself a mob of foreign mercenaries. They don't know this country like we do. We could hide out somewhere until it blows over. Maybe. Only all they have to do is lean on some stolid serf and you'll happily tell them everything. I didn't think of that. Not that I'm spoiling for a fight, but if I have to choose a place for it, then right here behind solid walls, it. True enough. Engem érdekel a beszélgetés. Ebben nincs sniper, nyilvessző van, vagy így, vagy mi a bánatom. We've really got such a big army, we might not even hold out against the first offensive. Hamburg's a strong castle, though. It can handle a siege. The best thing would be to join forces with Scarlet and wipe Sigismund's bastard off the face of the earth. That's probably why they attacked so quick, so we wouldn't have time to join forces. Aye, you might be right. For sure Sigismund ain't no fool. A backstabbing swine, maybe, but no fool. You're right there. Oké. Meghallgatjuk a beszélgetéseiket. Engem érdekelnek. Hiába ugye, amit mondtam nektek a legény is, hogy gépi honosítás van a játékon, vagy a játékban, ugye tegnap óta elérhető az összes DLC-hez, a Gep.Monster jó voltából. Én eddig nem láttam hibát benne. Miért néz mindenki rám? Valamit csinálnom kell? My respects to you. What's happening? Have you heard anything? No. Could be Sigismund's army, or his scouts, or maybe Scarlet's folk who survived the pillaging. I wouldn't expect nothing good. Take care now. Aha. De el kell beszélni? Aha. What's going on? I don't know. It doesn't make sense. Why would Sigismund advance on Talmberg in the night? Especially since he's lost the element of surprise after the raid on Skalitz. Maybe it's not him. Then who is it? The scouts Jivish sent to Skalitz to spy on Sigismund said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. And so Radzig is an experienced soldier. He'd surely hold the castle for quite some time. It doesn't make sense. What else did the spies see? Not much of anything. Before they could get close enough, this huge storm started. And you were right. Sigismund has a hell of a lot of soldiers, including all manner of mercenaries. An army like that costs a fortune. Well, anyway, we'll find out when they get here, won't we? Aye, we will. Minden jó. Halt! Who goes there? Lucifer and all his minions. Who else, Rubber? Sir Radzig, what a relief. Is his lordship there with you? Yes, sir, he is right here. What are you doing up so late, Divish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzig, you didn't exactly pick the best time for an outing either. In a big hurry? It was a bit of a scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men.
As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? The lad you sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. Thank God. A brave young man. But tell me, friend, how on earth did you manage to get away? Thank God for this tempest. When it began, Sigismund's Tatars crawled into their holes and left us storming the castle for more clement weather. We were able to sneak out right under their noses. The Lord be praised. We wouldn't have stood a chance against them. Would you like to spend the night in Talmberg? No, no. When Sigismund finds the castle empty tomorrow, he might come looking for us. We'd only be exposing you to danger. Without me and my men, he has no call to attack you. What will you do then? We'll march to Ratai. It's only a short way, and there we'll have a better chance of defense, and enough room for all of these people. If Sigismund should come, better bend your knee, Divish. There's no point dying in a battle that's futile. You're right there. Is that boy still with you? I'm here, sir. You have courage, lad. That I can't deny. I am sorry about what happened. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? What do you want there? I can't leave my mother and father. I won't leave their corpses rotting in the street. I'll join you once I've taken care of them. Don't even think of going back there, you donkey. Are you tired of living? Sir! Quiet! I'm sorry about your father, but getting killed as well won't help him. Divish, make sure that lad doesn't budge from Talmberg until things quieten down. Not to worry, friend. Anyway, he's injured and needs to recover. I'll lock him up here as if he were Havel of Baldic. I've seen you've grown a thick skin since your tribulation, sir. But thank you. We'll meet again when circumstances are more favorable. Farewell. Farewell, friend, and good fortune. Give my regards to Sir Hanush. I will, and good luck to you and your people too. These are dark times. Move out! Anywhere, people! Move out! It's only a short way to Ratai now. Men, tonight we'll have triple patrols. Sort out the watches between you as always. And if I catch anyone boozing, playing dice or slacking off, I'll personally break every bone in his body. I want you to keep a close eye on everything nearby. Sigismund will surely have sent spies, and likely men as well, to follow the Skalitz people, now he knows they've fled. Keep your eyes peeled, and report everything to me at once. Understood? Értettem. Hú, jó kis game, igen. És 6 éves lassan. És szerintem grafikában mindenben még ott van, meg hát mi is benne vagyunk. Azokat a magyar szavakat nagyon bírtam, amikor volt a lovas üldözés. Kibelezlek! Oké, szóval ők tovább... Pillanat, ők tovább mentek egy nagyobb kastélyhoz. Gevel Game Channel, szia! Köszönöm a feliratkozást. A tier 1-et, Jaffa szinten. Üdv! Mizu veled, jobbulást! Jó, beszélgessünk. Ja. What is it you need? I could use an extra pair of eyes, and yours are keen. Will you keep watch of the battlements with my men? Is that a request or an order? I'd rather it was a request you answered yes to. Of course I'll help. I'll have to pay you back somehow after all you've done for me. Splendid. Don't worry. I'll tell the men to relieve you later. May the Lord watch over you. Köszi a második hónapot! Tartsd a zöldséget a csatamezőn.
Az pontosan most mit jelent? Nálam minden jó, ahogy volt is, és milyen most hál' Istennek befejeztük az eddigi projekteket, ugye én végigvittük úgy szólván, én kijutottam, Villasz sajnos ugye nem jutott ki, meg... Wandering around like a stray sheep must be your first watch, eh? I don't think anything much will be happening today. You can just lean against the wall and wait till morning. I'll show you what's what. I will. Thank you. Ennyi volt. Ha ha valamire várnod kell, kiadhatod az időt, nyomd meg a tét. Várj reggelig itt, az esőbe. Szóval, ugye jövő héten nagyon sok új játék fog megjelenni, 3 is. Csütörtökön jön ugye 2 játék, egy Survivor meg egy ilyen városépítős játék, meg pénteken is jön egy, hát nem is tudom, az is egy ilyen nyílt világú game lesz, ilyen Pokémon jellegű, meg utána a hétfőn meg megint jön egy online ilyen kalózó Survivor game, szóval lesznek ismét jó pár játék, ez miatt én csütörtökön dolgozok jövő héten utoljára, és péntektől szabadon, vagyis péntekre kivettem egy szabad napot, hogy csütörtökön is munkatán már tudok játszani, meg pénteken egész nap, meg ott a hétvége is. Szóval új projektekbe kezdünk, én legalábbis. Megnéztem most egy kicsit a Medieval Dynasty kópos verzióját. Reggelig várnom kell. De különben fogalmam sincs, hogy mennyi az idő. Ezt tudja valaki? Nekem megmondani, hogy most úgy nagyjából mennyi az idő, mármint a játékba. Hát ja. Na jobbulás még egyszer néked. És különben ez valamit, hát most hogy mondjam. Begyulladt a füled, vagy ez hogy volt, vagy mi volt? Nem tudom, hogy meddig kell várni, fiúk, lányok. És mi van? Mi ez a dudaszó? Jó, ezek szerint reggel van. Mindjárt ilyen halok. Eszek 1 millió almát, az jó lesz, nem? És tönkre mennek a dolgok is. Jövök! Bár nem tudom hol megyek, de megyek. Elnézést, hát bazd meg, hát hova megyek? Magánterületre léptél. Gondolom, láttam, hogy írtad, hogy szinte nem hallasz semmit. Ide jövök? Let's go! Let's go! Move it! Quick! Go! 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 I go! De hova megyek? Szerintem megvan.
De jobbulás még egyszer. Megjön Zsigmond! See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Sigismund of Luxembourg has a rare talent for winning people over to his cause. A Luxemburgi Zsigmond a magyar király. I don't think he will set his heathen dogs on us today. Nem vagyunk már pogányok, nem? Greetings, Lord of Talmberg. That's the bastard who led the attack at Skalitz and killed my parents. Don't be an idiot. Do you want to end up like them? Milyen munkója van? Markvart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia, who has resolved to strike against those who disrupt concord in the land and to restore order in the name of his brother, King Wenceslaus IV. Restore order by burning and pillaging the king's estates. Greetings, Sir Markvart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed. As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigned until your arrival. To what then do we owe the honor of your visit? Yesterday, His Majesty took action against the enemy of the kingdom, Sir Ratsig Kobila, who has been using the silver from the Skalitz mine to fund insurrection against the crown. Unfortunately, the insurgent escaped. Would you happen to know, noble sir, Itt mentek el. be at this time? As far as I know, the Sir Radzik of which you speak is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king. Nevertheless, I can assure you that Sir Radzik is not at Talmberg. He would be a fool indeed to flee from one castle, where he has little chance of defense, to another, where he has even less. Or do you take the view that my humble manner is any obstacle to your army? Am I to inform the king then that Sir Ratsig Kobila is not at Talmberg and that he has your loyalty? Sir Radzik Kobila is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain. Very well, sir. As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be. Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like this, when there is little cause for joy. Farewell, sir. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Hát tudnak németül. Hú, pillanat, mindjárt olvasom. Megy a sushi-mushi. Tovább. Szerinted most minek ölnek? Get on with you, Robard. Jó nagy bunkolja a bácsinak. Még összefutunk.
Meg gondolom ugye, az se lehet egy kellemes érzés ugye, hogy ha esetleg áteszed vagy gondolom ez miatt nincs is rajta. Füles például, vagy valami. Meg gondolom akkor az is nyomnál, meg ott is tudod. Nekem szerencsére még semmilyen gondom, bajom nem volt. Gevel. Lekopogom. Nekem nem is lesz. Semmi. Aj. Még mindig a fákja van a kezembe. Ne vedd el a kardot, a fákját vagy teszem el. Úgy, eltettem. A nappal van. Kömbe Gebel, te játszottál esetleg ezzel a játékkal? Vagy ismered? Ismered, biztos ismered. Szerintem mindenki ismer. Szóval azért már ez is egy 6 éves game, ugye? Mi volt ez? Vannak kódexek. Általános. Pásztor, méhész, kovács. Luxemburgi Zsigmond. 1968-1437-ig. Zsigmond, 4. Károly fia, 87-től Magyarország és Horvátország királya, 1411-től Németország királya, 19-től Csehország királya, akkor valószínűleg megnyerte a háborút. Itália királya volt, mert Szilézia hercege, szóval sok mindennek volt, jó. A történelem tudásom eléggé megkopott azóta, hogy én általános iskolában vagy középiskolában tanultam történelmet, pedig én nagyon jó voltam történelemből, 4-es, 5-ös. De évszámokkal mindig gondom, bajom volt, de hát már arra is emlékszem, hogy reggel mit reggeliztem. Igazából nem reggeliztem semmit, ahogy mondtam, csak is sütítettem. De mindegy. Majd ebéd lesz, Habsburg Ardeg. Jó. Az jó. Én se játszottam még sokat vele, mondom, 3 éve játszottam vele, és 5 órán van a játékba. De tegnap jött a játékhoz gépi honosítás, és úgy voltam el, hogy akkor kicsit előveszem. És akkor megnézzük magát ismét a játékot is. Jobb minőségben is természetesen, meg ugye, hogy milyen a honosítás is. Köszi még egyszer, hogy itt voltál, köszi a második hónapot, jó bulás neked, jó főzést, jó étvégét, majd beszélünk. Szóval, szia! Kitartást! Jössz, hogy ne tököljek, na! Will, nagyon rendes vagy, tudod? Pillanat, mit kell csinálni? Temessétek el szeretteiteket. Beszélj Sir Robert-tel. Választok, szerez egy lovat. Aha. Beszélj Sir, mit tudom én kivel. Már megyek. God be with you. Ja. Végignézzük mindet. Why did Sigismund burn down Skalitz and then come here too? That's war for you, lad. Certain lords have resolved to take things into their own hands and eliminate anyone who doesn't share their view. Unfortunately, Sir Radzig is one of those. And what's more,
He was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies. Igen, ezt ugye mondták is. Mit akar Zsigmond? Hát, mit akar egy király? Hódítani. What happened in Kuttenberg? Kuttenberg? Well, I'm just a simple soldier, but the good Lord gave me ears, and I've heard some things from Sir Divish and from those who fled from Sigismund's pillaging. Were there many? Indeed, but it was the Kuttenberg mercenaries who came to see me, because I knew them from before. I see. Listen, lad, these are all games of the high aristocracy. In Prague, a cabal of nobles rebelled against King Wenceslas, wealthy aristocrats who took against our king for reasons of their own. There's no doubt Sigismund had his fingers in the whole affair. Him and Wenceslas's cousin Jobst. And that cabal helped him abduct the king. So then why did Sigismund attack Kuttenberg? Why do you think? Pénz? Stratégiai fekvés és erős eredményei vannak. Félt Kuttenberg lázadó uraktól zsákmányért. Ez mindig az, nem? Az túlzásnak érzem, hogy félt. Egy karcseggel szétvert bennünket. I suppose because it has a strategic position and good fortifications, so it can be used as a base for raids, giving you control of the whole territory and good defences too, if you need them. Not at all. King Charles, may God grant him eternal glory, built Prague into a proper royal city, while King Wenceslas took a liking to Kuttenberg. After Prague, it's the most important city in Bohemia, in the entire Holy Roman Empire. He who commands the Kuttenberg silver is king. So Kuttenberg sided with Wenceslas because he favoured it? Now you're starting to understand. When Sigismund imprisoned Wenceslas and took control of Prague, the people of Kuttenberg began to raise an army against him. So with the attack on Kuttenberg, Sigismund killed two birds with one stone. He defeated Wenceslas's most powerful allies before they could stand against him, and also gained immense wealth. Jó, hát ez is benne volt a pakliba a pénzén, mert ugye szólták, mondták, hogy ott ezüstbányák vannak. Where did these humans come from anyway? I don't know much about them, only what the Chamberlain said. That they came to Hungary from the east and settled there. They're godless barbarians and merciless fighters. The nobles used to say the Hungarian king shouldn't enlist them, because they dishonor our rules of warfare. But when there's power and money to be had, it seems that honor isn't worth my spit. And believe me, it's always about power and money. A mai manapság is. So Robard, I need to get to Skalitz. What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin. And anyway, your lord commanded you to stay here. Engedj ki, miért elvesztem a fejem. Hogy nem, mindjárt bunyózok vele is. My parents died there, and I won't leave them to be ravaged by dogs. I have to bury them. Good God, boy. Do you want to throw your life away for those who can never get theirs back? Do you think that's what they'd want? Forget it. Jó, akkor ennyi volt a párbeszéd. Illetve köszönöm a lájkot is, és üdvözlöm kedves hölgyedet. I reckon someone must be playing a trick on me, and they'd be hiding in the bushes just to have a laugh. But not a soul, anywhere. That's a piece of good fortune then. Igen. És most? Temessétek el szeretteiteket. Menj ki a kastélyból, válasz a szerzői dolgot. Aha, akkor majd gondolom mestekkel kiszökjek, mondjuk úgy. Nappal nem hiszem, hogy ki tudok. Hoppá! Na látjátok, innen jöttem. Ja, ott a kastély.
Nem engedsz ki, öcsi. My respects to you. I need to get out of here. And I need a feather bed with a comely wench in it. But it looks like we'll both be disappointed. Sir Divish gave orders not to open the gate, and you especially are not to be let out. Szerinted te elhiszi azt, ha azt mondom, hogy engedélyt kaptam? Szerintem nem. Fizetni? Nem igen tudok fizetni. Hát nincs pénzem. Hát szerintem, ha velkennék vele, akkor mennék a dutyiba. Szóval azt sem mondanám túl jónak. A szívecske nem hiszem, hogy őt meghatná. Szóval szerintem... Nem tudom. My mother and father were left in Skalitz like carrion. I have to bury them. I can't leave them to the dogs. I'm sorry, my friend, but I can't. You'll have to persuade Sir Robard, or think something up so I don't end up in the shit for it. Otherwise, forget it. What am I supposed to think up? How should I know? Maybe some disguise so I could say I didn't recognize you? If a Talmberg soldier turns up, all kitted out properly, in armor and a helmet, then of course I let him go. That's obvious. All right, I'll have a look around for something. Take care now. Kell páncélt szerzek? Bocsi? Tudjátok először mit kell csinálni? Menteni, mert már nem tudom mikor mentettem. Nem tudok itt egyszerűen kiugrani, most nem azért. Most miért menjek ki a kapun? Itt szépen lemegyek, aztán kim vagyok, nem? Oh, hello lady. Jó, kéne egyet menteni. Ágynál lehet ugye menteni. Alvás lehet felállni. Lehet. Én mentenék. Vagy mindenképp aludnunk kell, hogy mentsünk? Igen, mindenképp kell egyet aludni, hogy mentsünk. Jó, egy órácskát aludtam. Állj már fel, köszi. És... játékos... Aha, nőnek ahogy látjátok, itt kaptam... Ügyesség, HP, plusz 2 HP-t kaptam már. Yeah. És akkor most szerzek egy páncélt? Temesítek, igen. Választható. Vagy szerzek egy lovat, vagy szerz páncélt a kapu feletti őrházból. Itt a ló. Ó, jaj, ezt nem néztem. Töltanál. Hoppá. Ez is egy szép szakma. Na, ez tetszik ez a ló. Milyen jól néz már ki. Nekem tudjátok mi tetszik a legjobban játékban? Az, hogy tényleg viszont jó maga a sztorja, meg amikor magyarokkal találkozunk és mondják a szemnészebb szavakat. Bár szerintem 1400-ben nem volt fostalicska, nem? Ilyen magas vagyok. Honnan szerzek?
Szesz. Tánberg páncélt a feletti. Én nem hiszem, hogy itt van páncél, nem? Hát én itt sehol nem látok páncélt. Szerintem lehet, hogy fel kéne törni egy... Hoppá, nem így kell kijönni. Elnézést. Ó, micsoda ágyikók. Kb. Fogalmam sincs, hol vagyok. Szóval ki kell jussunk. Menj ki a kastélyba, mintha az olyan hűdeként lenne. Vagy szerintetek ez tényleg úgy van, hogy... Hol vagyok? Hát azt tudom, hol vagyok. Simán kisétálok. Van olyan, hogy itt simán lesétálok. Bazd meg! Megoldottam a kijövetelt. Anyád! Bazd meg! Jesus, you gave me the runaround. Let me go, for Christ's sake! I have to bury my parents! You're going nowhere. Except back inside. If I don't bury them now, they'll be ripped to pieces by jackdaws and scattered over unhallowed ground, and I'm stuck here, a stone's throw away. All right, shove me. I'll pretend you caught me off guard and I fell over. I'll deal with the others. You just get out of here on the Közben jön mögötte még egy katona. Cramp, damn it. Come here, lads. Never mind that, nobody. Nem tudok futni, bazd meg, mert... Got you. Jesus, you gave me the runaround. Let me go, for Christ's sake. I have to bury my parents. You're going nowhere. Except back inside. Nem mondjátok, el kellett volna fussak. De hát eltölt a lábam, basszus. Let me go. I'll give you silver. How much? Ja. Szerintem nincs is pénzem különben. Ah, ennyi pénzem van. Nincs elég pénzed. Na. Not likely. Except back inside. But I have to... All right, take me. That's a good lad.
Várjatok egy picit. Játék betöltése. 11-12. Újra töltöm ezt. De jó ég. Pont az, milyen eltölt a lábam. Szóval simán ki is tudunk sétálni. Jó. De muszáj eltölni a lábamnak? Látok, ha kijutottam, kell nekem ló. Ja, nem kell ló, választható ez is. Vissza kell jussak a falunkba. Szerintetek én emlékszem, hogy honnan jöttem? De itt annyira van basszus, hogy ihaj csuhaj. Olyan nem lenne könnyebb kijutni, mint itt 1 millióan? Á, nagyon magasan vagyok, basszus. Fuck, that fool from Skalitz has gone and jumped in the moat. Raise the alarm. He's trying to escape. Nem kell alarm. Á, faszom. Nem tudok másfelé menni, csak itt. És végig kell menjek az egész istenverte falun. De igen, most bazd meg, beszóltam itt körbe. Ne kiabáljál már! Nem látod, hogy bujkálok, bazd meg. Beszóltam ebbe a kibaszott bokorba, már elnézést. Jaj, bassz. Nagyon jó vagy bujkálós játékokban. Elment? Vagy hol a faszban van? Most visszankívül, hol jöttem? Itt a kastély. Onnan jöttem, lovagoltam be, igaz? Szerintetek hányadszor fog összejönni a... Bazd meg! Az, hogy én innen kilógok? Csak jöttem úszni. Így a kutyák nem fognak szimatolni. És még Jaj, bazd meg, az is katona. Hazagyalogulok én, nem gond az. Csak nem jó felé indultam meg. Jaj, anyádat, azt hittem katona vagy. Van gyors... Bazd meg! Már elnézést, pont rossz felé megyek. De emétek kim vagyok, akkor itt van gyors utazás, nem? Most nem tudsz oda, hogy gyorsan utaz, bazd meg. Mi az, hogy egyenes? Hájjájjájjáj,
Jó, hát kim vagyok, itt már csak nem vesznek észre, nem? Gondolom csak a faluban vannak katonák. De egy ló az jó lenne, bár a ló az, amilyen jó lovat szedtem el ezelőtt is. Itt volt a hadsereg, ha jól emlékszem. Megyünk gyalog, mi baj lehet? Nincs olyan messze. Szép táj van, mindjárt besötétedik. Mi a fasz volt ez már, elnézést? Mibe sérültem meg? Magas a fű? Megbökött vagy mi? Menj át a kerítésen! Bazd meg, nem tudok átmenni a kerítésen. A nyugi már hát, ez csak egy dombocska. Az katona lehet? Mert itt már nem fog senki elkapni, ha már itt vagyok kint a bánatba. Nekem nagyon olyan élőérzetem, hogy ez valami tábor lesz. Köndiák, főzet... Gyors mentés snapsz. Pillanat. Már kijutottam. Ha elkapnak, akkor nehogy már megint a várból kelljen kijönni. Mentettem, igaz? Pillanat. Milyen kittem meg a pálinkát, ha... Na mindegy. Új szintet értem el a piálással. Na. Ide várjatok gombot. Ó, sötét van, vazzeg, nem látok semmit. Azok is katonák? Mi az, hogy... Ez most mi volt, hogy nem sikerült videó? Visszagyalogoltam? Ki ne dobd a tacsot, meg is kidobom a tacsot. Fölgyújtották az egészet. De a ló megszerzése, szerz egy lovat. Jó, de ez egy választható opció volt. Futok én. Húban meg, bocsi. Hú, a fegyver nem lehet védekezni? Szúrás, igen. Francba valaki észrevett. Én még csak gyakoroltam. Anyádat azt.
A stamina. A legtöbb ember nem akar meghalni, megadhatja magukat. Aztán már csak rajta múlik. És akkor ilyenkor elmegy, hogy esetleg föl kell és újra támad. Jó, hát... én hagylak. Zsákmány. Van perce. Ja, és mennek tönkre a dolgok. Ha? Elfut. Oké. Okay. Ezek is mindjárt tönkre mennek. Kenyér az jó. Ugye nekem is kell legyek, meg HP-zzak, meg minden más is. Különben Will, lesz mivel játszál. Bár nem tudom, hogy mondtad el, hogy megvan a játék. Azt tudom, hogy mondtad, hogy ismered. Vagy lehet, hogy Gep mondta? Nem tudom, ki mondta, valaki mondta. Kicsit nem ment a HP-m. Veszek almát, 78%-os. Hol megyek? Oh God. Úristen. A villámok elvakítanak. Ennyi az idő? De jó vagy. Már száll ki. Hát, viszont nekik már úgy csak nem. Ó, de nézzetek, pénz. Egy egész jó fejsze, és 10-ért el lehet adni. Hülye vagy? Áú. Kenyér az is teljesen jó. Talán meg a szüleidet. Próbáld meg a lovat is, hogy elintézték. It's the charcoal burner. Pillanat, mit mondtál? Szállítod gomba. Vagy hogy jókat nevetsz. Én maximum a szövegen nevetek jókat, mert jó. Itt valahol a kastély előtt haltak meg a szüleink. Ott is van valaki, fosztogató. Hey! Why would anyone do this? What did these poor souls ever do to them? Följ. Bandázs, azt kell. Ezek mindjárt tönkre mennek. Hol a kastély? Hú, a villámok. Elvakítanak. Szentély. Mit csinálják a szentélye? Zekkeri, Tony, hosszú. Bandás, pénz.
Kimi? You're in the wrong place at the wrong time. Ez jogos önvédelem volt, fejszével jött ő nekem. Bár nem tudom, hogy a bandita, fogd meg a testet. Hát én nem vágok ezen túl mindenkit. Hát mennyi el lehet adni a cuccait? 117, 80... Hát hülye vagy. Szerintem azért van itt az X, mert tönkre van menve. Hát ezeket már viszem is, bazd meg. Nem vagyok hullarabló. És ezt föl tudom magammal tenni? Gondolom én, igaz? Mi az a foltos tömör? Aha! Nem, ja, várjatok, itt van egészség 8, energia, nemes cipő. Sőt, kacsacomb, hajsnya, nem kell. Aha. Nem ilyen nézve van statokat, de elméletek ezek jók. Hoppá! Akkor fölvettem mindent, igaz? Ahol itt ez a kis jel, azt hordjuk, ugye? Update-eltem magam. Milyen fejsze? Ja! Milyen fejsze? Van súly határ? Limit határ? Van. 74-et tudok max magammal cipelni, jó. Kéne egyet menteni. Tudok menteni? Most ha tudok menteni, akkor minek kell a gyors mentés itala? Hákia. Elviszem a helypádot. Gyors utazó pont, hol? Ez? Mennyi ló? Följ. Semmi nem megy olyan könnyen, igaz? Szóval ez a falu külső része, itt mi még nem is voltunk. Nem, láttam a fejszét. Ide, láttam a fejszét. A játék eleje az itt volt benne, ugye, ez a falu belseje. Itt kívül még nem is voltunk. Vagy be kell jussak. Jaja. De sajnos nem mondhatni, hogy túl jól néznek ki. Ha, gondolom itt jutunk be.
What are you doing here? Tired of life? Kemény vagyok. Ugye, mutasd mit tudsz. A kurva életbe. A gyomrosát megvágtam. Megszúrtam. És akkor megint... hová várjatok? Játékos? Beszéd, karizma. Aha! Feltűnőség. Kemény lettem. Zaj, sebesség, állóképesség. Ide kaptam még plusz pontot. Jó vagy? Irgalmasság. Nagyon irgalmas vagyok. Mennyi bandázsa van? Hülye vagy? Add meg ide. Bőrkabát. Fekete bélet. Mi a fasz? Munkás csizma. Még egy kicsit levetköztetjük, bocs. Hú, de kemény leszek. Hú. A statokat nem ilyen nézem, megmondom nektek. Mi van, ha ezt kiveszem? Na, pillanat. Láthatóság. Így jobban látható leszek. Fejpáncél. Aha. Köze, aha. Testpáncél, fejpáncél, testpáncél, karpáncél, lábpáncél. Hát fölfegyverzem magam azzal. Szóval sebző illetőket ne hagyjunk már földön, tudjátok. Mentek egyet. Itt jutunk be a faluba. Na hát, ugye mi még csak itt voltunk a játékban. Ez maga a központ. Ilyes vagyok. Eszünk almát. Nem, kenyeret eszek. Vagy fasz se tudja, valamit eszek. Úgy. Nagyon szép hely. You stood by his side when he did this to you. In the end, you were a hero. You didn't run away. You didn't abandon him like me. Visszam az almáját. Úristen, mindenkit így egyesével végignézegetni. Kicsit sok. Jaj, mi van izéval, Biancával? Bianca? Nagyon jó van Bianca? It wasn't supposed to be you, Bianca. I'll find the bastards that did this to you. I'll find them. I swear it. Just wait a moment. I'll take care of my parents, and then I'll come back for you. I won't leave you like this. Szerintem Bianca nincs jól. Miért? Hát a bandita is katona, nem? Bianca gyűrűje. Take this as a keepsake to remember you by, my dearest. Na, ő is megmondta, csak emlékbe teszem el. Biancától. Ja, és akkor valahogy itt voltak a szüleink.
De az tök jó, hogy úgy van a videó, hogy rajta van a páncél is. Szóval azt is mutatja. Why? Why did you leave me? Forgive me. Forgive me for everything. Next time I won't run. I'll never run away again. I'll find the one who did this to you. I remember his face. I'll find him. But first, I have to find the shovel and take care of you. I remember you told me you wanted to lie beside Mother. Here. Under the linden tree. At least I can do that much for you. Fiúk, lányok, innen folytatjuk. Egy olyan 40 perc múlva elmegyek ebédelni. Nektek is jó étvágyat az ebédhez. 12:30-tól folytatjuk. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, amíg nem tettétek, meg kövessetek be. Anubis voltam. Hamarosan találkozunk, addig is sziasztok!